Milyen lenne, ha csak úgy fel tudnánk szedni nyelveket, anélkül, hogy szavakat, meg nyelvtant kellene bifláznunk, csak úgy szórakozásból. Erre szeretnék egy módszert mutatni most, hogy tudunk a YouTube zenéből megtanulni, beszélni más nyelveken. Murányi Péter vagyok, már vagy 2 évtizede tanítom embereknek, hogy tudnak mindenféle nyelvet könnyebben a magukévá tenni, és természetesebben. Ezek közül a nyelvek közül egyet sem iskolában tanultam, viszont nagyon élveztem, amiből szeretnék most minél többet átadni nektek. Vegyük a legegyszerűbb esetet először, amikor már tudunk egy nagy nemzetközi nyelvet, mondjuk az angolt, és egy másik nagy, könnyen hozzáférhető latinbetűs nyelv érdekel, legyen ez a szép olasz. Olasz dalt keresünk, saját szöveggel és angol felirattal. Már tudja, hogy ezt megnéztem korábban is, úgyhogy rögtön elsőnek felhozza. Most itt nem az a lényeg, hogy fantasztikusan elvont artisztikus élményben legyen részünk elsőnek, hanem az, hogy valami használhatót találjunk. Próbáljuk ki ezt. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare, sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. A nagyszerű ebben a módszerben az, hogy ott van előttünk a szöveg, ott van előttünk a fordítás, ott van a fülünkben a kiejtés, és kész egészekben kapjuk a nyelvtant, a mondatokat, azokat a paneleket, amiket tudunk a valóságos életben alkalmazni. Mindössze arra van szükség, hogy egy párszor megnézzük és hallgassuk így, megértsük és emlékezzünk arra, hogy miről is szól a szöveg, és utána már csak hallgatni kell, hogy ezek a mondatok beegyék magukat az elménkbe. Nyilván, hogyha vele énekeljük, az még jobb, megkeressük a hangképző szerveinkbe azt a helyzetet, ahonnan könnyű az olasz hangokat képezni. És igazából csak 2 dologra kell ügyelnünk. Az egyik az, hogy olyan zenét találjunk, amit imádunk, és hajlandók vagyunk sokszor meghallgatni, és egy több tucatnyi hallgatásra gondolok, nem 2-re vagy 3-ra. A másik meg, hogy a megfelelő szintű zenét találjuk, amiben vannak új dolgok, ugyanakkor még viszonylag könnyű és befogadható. A popzene erre kiváló, ismétlődő, egyszerű, tele van hétköznapi fordulatokkal. Kevésbé kézenfekvő latinbetűs nyelvnél hasonlóképpen járunk el, akár a saját nyelvén is beírhatjuk a keresőbe, ha nem ismer fel egy szót, kicseréljük. Euskal musika hitzak, ingelesezko, aspitituluák. Nagyon izgalmas. Keressük az ingelesezko, aspitituluákkal a zenét. Előttünk az íráskép, fordítással 2 világnyelven, fülünkben a kiejtés, mi kell lennél több, helyzetek, amelyekben használhatjuk ezeket a kifejezéseket, ezekről majd egy másik videóban. Na és mi van akkor, hogyha nem latinbetűs nyelv érdekel minket, például a nagy, gazdag kultúrájú, izgalmas, nálunk kevéssé ismert perzsa, amely módosított darab ABC-vel ír. Ha már ismerjük a betűket, könnyű a dolgunk. دیشب زیر نور ما خوابیدم خواب تو چشماتو دیدم. Ha még nem ismerjük a betűket, olyan dalt kell keresnünk, amelyben az eredeti szöveg és a fordítás mellett latin betűs átírás is szerepel.
Ez már nagyobb próbatétel lehet, de azért nézzük meg, hogy mit találunk. Ez a tökéletes változat, ott van mind a három. Most ugye ebben az esetben spanyolul van a fordítás, ha tudunk spanyolul jó. Ha nem tudunk, még mindig előrébb vagyunk, mert ha spanyolt beütjük a Google fordítóba, egész tűrhető angol megfelelőt fog kiadni, nem úgy, mint a magyar vagy a perzsa esetében. És persze az is előfordul, hogy találunk nagyon tetsző zenét, de nincs hozzá magyar felirat, vagy érthető nyelvű felirat, vagy saját felirat. Ebben az esetben azt tehetjük, hogy lemegyünk, és megnézzük, hogy a hozzászólásokban valaki nem hagyott-e fordítást. Ezt a dalt megnézték majdnem 6 millióan, és hogyha itt lemegyünk, akkor rögtön az elején itt az angol fordítás. Én egy török fordítással élek, mert jobban szeretem a török nyelvet, közelebb áll a szívemhez, meg ott az eredeti szöveg is megvan, de már ezt az angol fordítást is fel lehet használni. Nagyon-nagyon fontos olyan zenét találni, ami tényleg megragad, amiben beleírjuk magunkat, amit egyszerűen meg akarunk érteni, mert megérint bennünk valamit. Nagyon sokat segít abban, hogy utána emlékezzünk a szavakra, átérezzük, hogy miről is szól ez, kapjunk egy érzést, hogy milyen is ez a kultúra, hogyan gondolkodnak benne az emberek, hogyan reagálnak érzelmileg. پسته داره پشت خنده ها. Ha még nem tudunk más nyelveket, akkor ugyanezt magyarul is megtehetjük, ami nem lesz annyira könnyű, de azért még így is találhatunk érdekes dolgokat, akár még a kevéssé ismert nyelveken is. Többet kell válogatni, lehet, hogy a felirat nem lesz 100%-os. صبح امید وطن جلوه کن در آسمان همچو مهر جاودان وطن ای هستی من شور و سرمستی من جلوه کن در آسمان همچو مهر جاودان. Keresettebb nyelven sokkal könnyebb dolgunk lesz. Il faut oublier tout peut s'oublier qui s'enfuit déjà, oublier le temps des malentendus et le temps. Hogyha csak a magyar felirat van ott, à savoir nincs eredeti szöveg, akkor egyszerűen megkeressük a neten. Akkor egy picit bonyolultabb lesz összehasonlítgatni, de a lényeg, hogy megvan mind a két része. Jó mondhatjuk, de hát ez csak ilyen játék. Mi van a komoly nyelvtani szerkezetekkel? Hát az, hogy még olyan gyűjteményeket is találhatunk a neten, mint ezt, ahol nem csak énekes, cím, stb., de még nyelvtani szerkezet szerint is csoportosítják a dalokat. Ha minket mondjuk a rettenetes francia kötőmód érdekel, abban szeretnénk fejlődni, akkor találhatunk dalokat
amelyekben ez a szerkezet szerepel, mondjuk itt ez a Carla Bruni vagy Bruni, ahogy tetszik, dal. Itt az illető, aki ugye nyelvtanár, mert mindenféle nyelvtani gyakorlatot is bevett a dologba, aki szereti, csinálhatja, nekem az ilyesmihez nem fűlik a fogam, éppen elég az, hogy hallgatjuk azt a dalt, amiben újra és újra többféle szóban előfordul ez a szerkezet, hogy elkezdjen ráállni a tudattalan elménk, és magunktól is elkezdjünk tudni ilyet produkálni. Il semble que quelqu'un ait convoqué l'espoir. Les rues sont des jardins, je danse sur les trottoirs. Il semble que mes bras soient devenus des ailes, qu'à chaque instant qui vole, je puisse toucher le ciel. Úgyhogy bátorítalak benneteket, hogy vágjatok bele, fokozatosan megszabadulván a nyelvtanulást övező közkeletű félreértésektől, tévhitektől. A nyelvtanulás képessége velünk született, ha jól csináljuk, valójában könnyű. Erre fogok mutatni módszereket, illetve azt, hogy ezeket hogy lehet egységbe összefűzni. Ha érdekel, iratkozzatok fel a csatornára, küldjétek tovább a barátaitoknak. Szívesen válaszolok a hozzászólásokban feltett kérdésekre. Ciao, görüşürüz, hasta luego, au revoir, Hodafez.